wanna be the best in the game, invest in my name, check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change, possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints, money, clout, fame, love, disease, a plague. Ez egy olyan pálya nekem, nagyon régen volt, de ez egy olyan pálya nekem, ami több sztoriból is kötődök hozzá, mert itt láttam életemben először pitbike versenyt igazából, itt lettem igazán nagyon is szerelmes ennek a sportágnak. Az nem is tudom mikor volt, amikor még itt rendezték a sprint cross versenyt, és hát itt tanultam meg motorozni, és ugye pitbike-kal kezdtem is ezen a pályán, és most hosszú idő után végre visszajutottam ide, aminek nagyon örülök, mert mióta felfedeztem az Ajkaiban a Udex pályát, oda járok nagyon sokat, de úgy gondoltam, hogy most megtöröm egy kicsit itt a sztorit, aztán átlépek ide. Hát nem bántam meg. Az idő az nagyon jó, a pálya száraz és kemény, poros, de hát ez van, ilyen is kell. Szóval öltözök, azt megyek motorozni. Már ez lesz a videó, csak motorozni akarok. Motorozni, ennyi. This is war with the enemy. Think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me. I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirst. I'm toxic as psychotic with this logic. You can't stop it, it's been chronic since I was a voice on erotic and chaotic. Go! Change the past, the line. Shooting up the foot on gas, never stop competing. If we play like last, then this life's gonna eat and make mistakes real fast. Then you learn if you take off the cast, you can see all the healing. If the things in the past move on from the grave and put your foot on the gas, don't never stop being good. I just wanna be iconic, sipping on a gin and tonic, got me going off the drain my energy, the enemy is everything. It's mentally unhealthily spreading like a rare disease, but I won't let it get to me. I don't need your therapy. I can leave a legacy of bleeding by intensity. Come on, we can fight. Szerencsés helyzetben vagyunk. Mert pont egyenesbe szakadt le a hátsó fékem, eltört a vas. Szóval mára ennyi. Kurva anyját. Kicsit megértem, de mindig van valami. Szóval a mai videóban ennyi fér vele. Lehet, hogy lesz még egy szerelős videó. Ciao.